A karácsonyfa állítás szokása a 16. századi német protestáns területekről ered. Pontos eredetét nem ismerjük, de egy makacs legenda szerint Luther Márton állította az első karácsonyfát családja körében. A történet szerint egy téli estén hazafelé tartva egy fenyőágakon megcsillanó csillagfény ragadta meg a figyelmét. Hogy ezt a látványt megossza családjával, gyertyákat helyezett egy fára, így született meg a fényekkel díszített karácsonyfa gondolata. Maradjunk csak a legendánál, és nézzük meg közelebbről, mit is teszünk a fára. A karácsonyfa így nem csak dísz, hanem szimbólum is lett, a sötétségben megjelenő remény és fény jelképe. A legkorábbi karácsonyfákon biztos, hogy viaszgyertyák, almák és narancsok, mézes kalácsok, bombonok és sütemények, kosárkák és tálkák lógtak. Mindegyik ki is vehető a képen. 1848-ból, a leírás a Windsori kastélyból, Albert herceg családjának karácsonyfájáról beszámolva megemlíti, minden ágon gyertyákat, külön kosarakat, drága édességekkel, a fa tetején pedig egy angyalt, kezében koszorúval. És ha megnézzük a képet közelebbről, itt már feltűnik egy újabb dísz, amit a leírás nem említ, valószínűleg egy üveggömb. Egy német családnál, dr. Claudius Schilling-Kite Kölni otthonában már aranyozott narancsokat, ezüst almákat, sőt valamilyen fajta ékszereket is akasztottak a fára. A gyertyák azonban veszélyesek voltak, és ugyan ebben a szövegben kisebb tűz is keletkezett, amikor egy ág meggyulladt, és néhány gyümölcs megégett. A karácsonyfa tehát eleinte szép, illatos, de veszélyes dísz volt. A díszek szimbolikája. A karácsonyfa díszeknek mély vallási és szimbolikus jelentése volt. Az alma Ádám és Éva történetére utalt az Édenkertből. A füzér a bűnre csábító kígyót jelképezte, a csillag a betlehemi csillagot, az angyal pedig a szenteste örömhírét hozó égi követet. A karácsonyfa így egyfajta vizuális bibliai történetmesélő eszközzé vált. Magyarországon a 19. század elején jelenik meg a karácsonyfa. 1828-ban Podmanicski Frigyes báró családja már 5 karácsonyfát állított egyszerre, viaszgyertyákkal. 1842-ben Slachta Erzsébet soproni naplójában narancsokkal, cukrokkal és gyertyákkal díszített fát említ. Részleteket nem közöl pontosan, és nem találhatóak az üvegből készült tárgyak sem. Megemlít egy aranyozott diót. 1854-ben Jókai Mór művében is megjelenik a karácsonyfa. Az 1860-as évektől már újsághirdetésekben is feltűnik, karácsonyfák és édességek vásárlására buzdítanak. Az Alföldi napilapban a karácsonyfa fokozatosan polgári divatból általános családi hagyománnyá vált. Említettük a korábbi videóban a szaloncukrok történetét is. Hadd kérdezzem meg, miért használja manapság mindenki ezeket az apró égőket? Régebben rendes nagy égőket használtunk. Szép történet, nagypapa. A gyertyák évszázadokon át uralták a karácsonyfát, de a technológia lassan átvette a szerepüket. 1879 Edison feltalálja az izzólámpát. 1895 Ralph E. Morris megalkotja az első elektromos karácsonyi fényfüzért. 1901 reklám jelenik meg az Edison Miniature Lampsről. Itt a hirdetésekben ki is emelik, hogy miért is jobbak ezek a fényfüzérek. Eléggé meggyőzőek. 1903 már bérelhető fényfüzérek is léteznek, de nem voltak olcsók. Fontos itt megemlíteni, hogy a gyertyák nem tűntek el egyik napról a másikra. Hosszú ideig egymás mellett éltek az elektromos fényekkel. Magyarországon az elektromos hálózat lassan, de fokozatosan megjelenik. 1884 Temesváron utcai közvilágítás. 1888 Máté Szalka villamosítása is megtörténik. Néhány évtizeddel később, 1926-ban a filmhíradó mutatja be karácsonyfa gyertyák készítését, amelyben Auguszta főhercegasszony látogatja meg a munkásokat a gyárban. Az elektromos fényfüzér csak később vált általánossá. Videó elején említettem az üvegdíszeket. A karácsonyfadíszek történetének egyik legfontosabb helyszíne Laussa, egy kis német város a türingiai erdőben. 1847-től Laussa a világ üvegdísz fővárosává vált. A helyi üvegfúvók először gyümölcsöket és diókat formáltak üvegből. Később megjelentek az angyalok, csillagok, szívek és csúcsosabb díszek is. 1848 londoni forrást vesszük alapul, ekkor már lassan elkezdtek terjedni ezek a kis gömbök. Egy legenda szerint mindez egy szegény üvegfúvó találmánya volt, aki nem tudott igazi almát és diót tenni a fára, ezért üvegből készítette el őket.
1870 után a díszek belsejét ezüst nitrátos tükrözéssel tették csillogóvá. Lausa üvegkészítési hagyománya ma már UNESCO szellemi kulturális örökség része. Ma a karácsonyfák LED-fényekkel, üvegdíszekkel, szalagokkal, tematikus dekorációval ragyognak. Persze ott vannak műanyagból készült és az olcsóbb kínai termékek is. Egy Guinness rekord is született, egy amerikai család több mint 720 000 égőt használt fel házuk és birtokuk díszítésére, a fények összesen 64 km hosszúak voltak. Ez egy Budapest-Székesfehérvár távolság. Ha egy ilyen óriási fényshow 720 000 LED égővel minden este 6 órát világít 31 napon át Magyarországon, a villanyszámlán körülbelül 830-850 000 forint szerepelne. De a lényeg nem a mennyiség. A karácsony lényege nem a tökéletesen feldíszített fa, hanem hogy a szeretteiddel lehetsz. Ez kedves, készen vagyunk, tadám! Én nem tudom miért, de valahogy nincs karácsonyi hangulatom. Tessék! Ilyen az igazi karácsony. A karácsonyfadíszek nem csupán dekorációk. Ezek történetek, generációk emlékei, hit, technológia és divat lenyomatai. Amikor ma feldíszítjük a fát, egy több évszázados hagyományhoz csatlakozunk. Ez volt a karácsonyfa és díszeinek története. Iratkozz fel a csatornára, ha tetszett a videó, és nyomj egy lájkot,